Ebben a részben megnéztük a világ egyik legjobb akváriumát, bókláztunk egy kézműves piacon, és utána valami rosszul sült el. Sziasztok, gyertek velünk reggelizni, aztán pedig menjünk a várost felfedezni. Megettük a finom reggelinket, összepakoltunk, és akkor most elindulunk. Az a terv, hogy az autóba bepakolunk, a gépünk az majd csak este fog indulni, addig ott hagyjuk a szálloda parkolójába a kocsit, és akkor elmegyünk. Elköszönünk a munkásoktól, a szobától, és hamarosan a várostól is sajnos. A többit egy másik videóban fogjuk nektek folytatni, hogy hova megyünk és hogy mit fogunk megnézni, és annak a videó végén folytatjuk a fokvárosi kalandunkat. Újra itt vagyunk, srácok, folytatjuk a videót onnan, ahol abba hagytuk. Most készülünk, kicsit szárítkozunk, bekészítettük a jackinket hátulra, hogy megszáradjanak. Most közel vagyunk a Bókáp negyedhez, és ez itt a berlini falnak az egyik darabja. Ezt Németország küldte Dél-Afrikának, mert ugye nagyon hasonló a két történet. Németországban ugye külön választották Kelet- és Nyugat-Németországot, itt pedig elkülönítették a feketéket az apartheid idején, és ezzel szerették volna szimbolizálni a múltbeli tévedéseket, hogy ez soha többé ne fordulhasson elő, és ezért elküldték. És milyen szép ez a tér itt, egy szép kőtemplom is. Gyorsan emellett a szálloda mellett parkoltunk le, elkérték az autó kulcsát, de reméljük, hogy visszaadják. Leparkoltunk a VA Waterfrontnál a kocsival, 1 óra 10 rand, 2 óra 15 rand, szóval így nő a parkolódíj, szóval nem egy drága mulatság, és most pedig meg fogjuk nektek mutatni, hogy mit csináljatok akkor, hogyha itt Fokvárosban esősre fordul az idő, és nem akartok a városban sétálgatni. Megmutatjuk nektek a világ egyik legjobb akváriumát, ez a Two Oceans akvárium, ami azt jelenti, hogy az Atlanti óceán és az Indiai óceán tengeri élőlényeit fogjuk egy helyen megnézni. Megmutatja nekünk, hogy merre van az út. Oké. Thank you so much. Szóval, hogyha jöttök az akváriumba, itt a Portswoods parkolóházba parkoljatok le, tényleg nem drága a parkolás, akár hogyha a VA Waterfrontra jöttök körbenézni, akkor is nyugodtan parkoljatok itt le. Átjöttök egy ilyen fedett passzázson, és aztán itt is vagyunk a sarok után, ahol van az a graffiti. Itt is vagyunk a két óceánnak az akváriumánál, úgyhogy igyekezzünk. És arra is van lehetőség, hogy merülj a cápákkal itt bent, mert ilyen hatalmas nagy tartályok vannak. Te kaptál egy pingvint, én pedig kaptam egy polipot. Felírták, hogy milyen országból jöttünk, megkérdeztek, és mi vagyunk az elsők Magyarországról ebben a hónapban. És hogyha a gyerekeknek nem lennének elég érdekesek a halak és itt a tudnivalók, akkor van gyerekmegőrző is, vannak külön programok, lehet kifestőzni, meg minden ilyesmi. Természetesen ezt is óceán, illetve tengeri tematikában. Ők a bohóc halak, és el vannak feküdve, legalábbis úgy néznek ki. Nem tudom, hogy miért vonza őket ez itt. Bohóckodnak. Láttátok, hogy elfekszenek a bohóc halak és bohóckodnak? Na, ez teljesen normális amúgy náluk, hiszen
Ha biztonságban érzik magukat, akkor egyszerűen csak fogják magukat, és az oldalukra dőlnek. Itt vannak a morénák. Ijeszgetik a többi halat. Ebben az akváriumban van egy kőhal. Ő nagyon tudja magát álcázni, ott van hátul, és rájuk nagyon kell figyelni, mert a hátán méreg van, a tüskéiben. Ő pedig itt a skorpióhal, aki szintén nagyon jól bele tud olvadni a környezetébe. Kövekről hogy csipegeti le a kis dolgokat. Ki van írva, gondolom olyan sokan összetapogatták, hogy ez nem érintő képernyő, de te annak gondolnád amúgy? Itt van középen neki a gyomra, és az egyik ága mindig a csillagnak, az ötágú csillagnak az ánusza. Ez is egy ilyen összetett élőlény. És milyen érdekes, így még sose láttuk, hogy rá volt tapadva az üvegre. De hogy ennyire? És itt lehet is látni amúgy, hogy például ez neki az ánusza itt oldalt, és akkor a másik oldalon eszik. Milyen érdekes amúgy. És a csikóhalaknál teljesen másképp működik a rendszer, mert itt a hím hordja ki a tojásokat, lehet látni ezen a képen, és akkor itt pedig a kis tojásokat, amik a hasába vannak. Ezek a halak pedig rejtőzködnek, de azért ki lehet venni a formájukból, hogy ott van egy, itt van egy, és itt egy pici oldalt. Úgy néznek ki, mintha be lennének panírozva. Egy perce nézem őket, és őket nézve, meg ezt a nyugtató zenét hallva, én is megnyugszom. Ilyen medúzát pedig még soha nem láttunk, de már jó pár olyan hal, meg tengeri élőlény mellett elmentünk, amilyet még nem láttunk. Egyik ilyen állatkertben sem, ahol eddig voltunk, úgyhogy ezek nagyon különlegesek. És nem is gondolná az ember, hogy ennyi élőlény van a tengerek meg az óceánok mélyén, amiről nem is tudsz, nem is sejted, hogy létezik. Igen, és ez is annyira érdekes, ez a fejjel lefele medúza. És nézed, és így nem is érted, hogy ő hogy működik. Ezen a részen pedig van egy hatalmas nagy tank, a Tomi mögött pedig egy büfé. Hogyha kicsit meg szeretnél pihenni, le lehet ülni, és közben nézni itt is az élőlényeket. Szerintem tök jó. Fantasztikus ez az akvárium, és hogy így át lehet a halak alatt sétálni. Milyen érdekes ez a hal, és nézd meg, ilyen nyúlfogú. Ezen a részen meg lehetett tapogatni néhány tengeri élőlénynek a fogát, a teknősnek a páncélját, és nagyon érdekes volt. Aztán mikroszkóp alá tett nekünk, mik voltak ezek pontosan? Ezek tojások. Ilyen mini tojások voltak, igen, ami egyébként úgy nézett ki, mint a homok, és azt mondta, hogy ezek el vannak egy csomó ideig, hogyha viszont vízbe teszed, akkor elkezdenek mozogni, életre kelnek. Fantasztikus, hogy a természet mire képes a túlélés érdekében. Itt vannak a kis aranyosok. Ugye
azt nyilván ti is tudjátok, hogy a pingvinek is veszélyben vannak a felmelegedés miatt, nem találnak elég élelmet, és ezért alultápláltak lesznek, és sokan ezért elhullanak. Egy jól kifejlett, egészséges afrikai pingvin körülbelül 3,5 kg-ot nyom. Végén megnéztük a cápákat, ők is egy hatalmas nagy tartályban voltak benne, és akkor most kiértünk ide az ajándékbolthoz, de aki szeretne, annak el lehet menni itt, ezen az épületen belül étterembe is, ahol szintén van egy hatalmas nagy akvárium, és evés közben is nézheted a halakat, de mi nem itt fogunk enni, hanem kimegyünk, mert találtunk egy jó helyet, és reméljük, hogy méltóképpen tudunk elbúcsúzni. Ez is milyen jó már. Igen, nyakpárna. Nem tudom, valahogy én sokkal szívesebben aludnék egy ilyen nyakpárnával, mint egy ilyen vadózó cápával. Megmutatom nektek, hogy mennyibe kerül ez a nagy pingvin. Biztosan kíváncsiak vagytok. 460 rand. Bejöttünk a kézműves piacra, és akkor lehet itt magadnak afrikai hajat csinálni. Na, szeretnél ilyen hajdíszt? Most egyelőre nem, de most később. Meg gondolkoztam rajta, hogy ilyen giliszta hajjal megyek vissza. Annyira jól néz ki ez a zebrás kép, de nem csak a zebrás, ez az egy, amin az egy zebra van, hanem az a több zebrás kép is nagyon jól néz ki. Ez egy nagy csarnok, és mindenféle dolgot árulnak. Ezek például újrahasznosított dolgok. Ugye ez a nyitófül. Csináltak belőle karkötőt, nyakláncot. Szóval itt igazából mindent megtaláltuk, ami afrikai és főleg kézműves dolgok vannak, meg hát afrikai alapanyagokból készült dolgok. Gondolok itt a pulóverre, zoknira, akkor kosárkák vannak, kanalak. Akarsz ilyet magadnak? Fogod hordani? Nem. Viszont azok a halássapik jól néznek ki. Nem is akármilyenek ezek a kések. Victorinox, oda nézzetek. És a vége van igazából megcsinálva. Vannak övek, ez krokodilbőr öv, nagyon jó minőségű. Kíváncsi vagyok, hogy mennyibe kerül. Hát igazából ez mindegy, erről 2650, a legkomolyabb helyeken a legkomolyabb dolgokat nézzük. Így van. Én látok valamit, ami neked nagyon tetszeni fog. A pingvines fürdőnadrágot mondod? Jó anyaga van? Ebből tényleg az úgy néz ki ez a cipő, hogy ilyen rinocérosz lábad lesz benne. Kijöttünk erről a kézműves piacról, és itt a kikötőben olyan fűszag van, hogy beszédültünk tőle. Nagyon-nagyon erős. Aztán így váltakoznak az illatok. Most éppen halszagot érzünk. Most megint fűszagot érzünk. Nem tudom amúgy honnan jön, de sokan... Igen? A halszagra mindig megnyalom a számat, mert valami jó fish and chipset, vagy egy jó burgert, vagy valamit úgy még így az utolsó nap emlékére szerintem el kéne, hogy fogyasszunk. De most tudod, hogy oda megyünk amúgy. Hát arra felé, az nem azt jelenti, hogy rögtön be is ülünk. Igen, mert két helyet néztünk ki, és akkor most megnézzük mindkettőt kívülről. Az első az a Den Anker. Van fish and chips, meg steakek, meg hát különböző halfogások még ezen kívül. És van egy ilyen afrikai nevű hely, az African. Grand African, azt hiszem, hogy az a neve. Igazából, hogyha ez a Den Anker, ez a holland-belga hely jó lesz, meg szimpatikus lesz, akkor ott le is horgonyzunk szerintem, és akkor hát nem fogunk keresgélni, mert azért annyi időnk nincsen. És végig milyen szerencsénk volt, mert egészen a tegnapi napig gyönyörű idő volt,
lehetett látni a Táblahegyet, de most, hogyha megnézitek, akkor teljes ködbe van a felső része. Szóval, hogyha mondjuk most jöttünk volna, akkor lehet, hogy úgy járunk, mivel beköszöntött a tél, hogy egész héten nem látnánk. Mi a véleményed róla? Nekem olyan szimpatikusnak, meleg helynek tűnik. Barátságos. Én már tudom is, hogy mit eszek, mert már előre kinéztem. Ezt a sörbundában sült hekket fogom enni, sült krumplival, meg tartármártással, és akkor ez már szimpatikus, hogy itt is kaptunk egy kis előételt a vacsoránkhoz. Meg ez az étlap is jól néz ki, ilyen bőrből van. Megrendeltük az ételeket, én a halat fogom enni, a Tomi meg egy burgert fog enni, megkóstolja azt is. Eddig mindig jó volt a kaja, kíváncsiak vagyunk, hogy most is olyan így lesz-e az utolsó napunkon, és ide hoztak egy lámpát, ilyen figyelmesek. Sötétedik be már kicsit, jobban fogjuk látni, hogy mit eszünk. Ott a kajánk, én már kiszúrtam. Hú, de jól néz ki. Wow! Hú, de jól néz ki. Wow! Thank you. Na, mit szólsz? Nagyon jól néz ki, remélem, hogy az íze is jó lesz. Bár kétlem, hogy az rossz lenne. Burgered is jó. Ellopok egy krumplit tőled. Én meg tőled. Mercsit kérdeztem, hogy ez balatoni hekk? Az. Gondoltuk, hogy kipróbálunk egy ilyen kicsit frekventáltabb helyen egy éttermet. A burger szerintem amúgy ilyen középszerű, nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó indulattal 10/7. Szerintem. A hús tökéletes. Arra nincs is kétség. Gyönyörűen van elkészítve. Így összértékbe, összízbe középszerű szerintem. Az igazolódott be igazából, amitől számítottunk egy ilyen turistás helyen, hogy hát ja, szálkás a hal. Nem szóltak, hogy szálkás lesz amúgy. Tehát, hogy egy étterembe vagy szólni kell, hogy vigyázz, mert szálkás lesz, vagy be kell írdalni, úgyhogy ne legyen szálkás nyilván. Legalábbis én így tanultam. Én helyesbítenék egyébként. Igen. A hallal kapcsolatban. Tehát, hogy ez a hal szerintem, legalábbis ez a fele, ami nekem jutott, ez nem jó. Ez tiszta olaj vagy zsír. És akkor lássuk, hogy szakértői szemmel. Nem vagyok szakértő, de összefoglalva az egészet. A hely jó, hangulatos, jó a kilátás. Egy italra bejönnék ide, már a kilátás miatt, meg a helynek a hangulata miatt. Viszont ebédelni, vacsorázni biztos, hogy nem, mert a burger az nagyon száraz, szerintem hiányzik belőle, hogy ilyen házi készítésű, egy ilyen saját signature sauce, szóval az étteremnek, én azt hiányolom belőle, annak ellenére, hogy a hús az szaftos, az baromi kevés, két ilyen száraz zsemle közé. A hal jól van elkészítve, puha, omlós, jól nézett ki, amikor kihozták, tehát meg is lepődtünk, hogy wow, de jól néz ki. Aztán ettük, de utána hát rájön az ember, hogy olajos volt, kicsit sótlan, és szálkás, amiért ugye nem szóltak. Ez a mi véleményünk, lehet, hogy túlságosan szőrszálhasogatóak vagyunk, bár nem gondolnám, csak elmondjuk a véleményünket, mert hogyha az ember fizet valamiért, beül valahova, akkor kapja azt a szolgáltatást, amit elvár. Amúgy így, hogy esik az eső, és itt sétálunk a VA Waterfronton, basszus, az eső ad még egy plusz bite ennek az egész városrésznek, mert ugye nedves a talaj, visszatükröződnek még inkább a fények. Most jött át ez a városrész nekem, tehát hogy annyira jó hangulata van, annyira extra. Eljött a fájó búcsúnak az ideje, hogy kiköszönjünk ebből a Afrikaland
sorozatunkból, viszont hogyha szeretnétek látni egy összefoglalót az árakról, akkor legalább írjon nekünk 10 ember kommentet erről, hogy szeretné látni, és akkor elkészítjük a videót, illetve most akkor következzen a sorsolás, de addig is lájkoljátok a videót, ha tetszett. البيوتات تهدد من كتر الفقر الشوارع ما أمان ولا الشفع فرحانة تلعب كل الشديرات تقومت رماد És akkor eljött a trófea sorsolásának az ideje. Lássuk, hogy ki a szerencsés, ki fogja nyerni a tagok közül ezt a gyönyörű Oryx trófeát. Reméljük, hogy örülni fog neki a kihúzott nyertes. Mercinek odaadom a kalapot addig. És akkor a szerencsés nyertes Attila barát, TH-val szigorúan. Szóval Attila barát, te nyerted az Oryx trófeát, reméljük, hogy méltó helye lesz nálad, és örülni fogsz neki. Kérlek, vedd fel velünk a kapcsolatot, hogy hogyan és miként tudjuk neked a leghamarabb ezt eljuttatni. És akkor most, hogy megvan a szerencsés nyertesünk, hát akkor véget ért az Afrikalandunk. Nagyon örülünk, hogy itt voltatok velünk, reméljük, hogy ti is olyan kalandokkal gazdagodtatok, mint mi, hiszen velünk voltatok végig. Hogyha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, írjatok hozzászólást feltétlenül, tegyétek fel nyugodtan bármelyik videó alatt a kérdéseiteket, és osszátok meg ezt a videósorozatot is, vagy akár egyes részeket, hogyha nagyon jóként ítélitek meg, hogy másokhoz is eljusson. Ne felejtjétek a Discord csatornát, és a következő kalandunkon újra találkozunk. Iratkozzatok fel, és nyomjátok meg a csengőt is. Sziasztok, ciao! امبارح في المنام شفت الناس كل الناس هموم الناس اللي كانت بالآلاف بقت تنعد But I do not believe it was right letting you go. I can't stand the thought of losing you. Tell me, do you think of me too? Every song just reminds me of you and it kills me. No, it was a mistake letting you go. 'Cause every song just reminds me of you and it breaks my heart. You're still here though we're apart. I'm seeing your face in Amúgy most Fokvároson kívül vagyunk, nem sokkal van. Amúgy most... Mit akarok én? Na mindegy, nem tudok beszélni se. Kíváncsiak vagyunk. Ez lesz a miénk. Aha, itt is vagyunk. Egészségedre. Következő videóban fogunk nektek mesélni a Mondtam, hogy trucs. És ez a kapu, amin most átjöttünk, este 6-kor bezáródik, és kívül, a kapun kívül szigorúan tilos kint tartózkodni, mert. És neked hogy ízlik a sztékem? Isten is. Nagyon finom. Ma nem akartam megint ilyen struccot vagy ilyesmit enni. Miért? Azért választottam ezt. Mit csináltam? Folytasd. És mentek ti is akár egy személyautóval a Nemzeti Parkba, ami saját autóval bejárható, hogy akár így az autópályán defektet kaptok, akkor nincs problémátok. Szóval ezt semmiképp se felejtsétek. Eszem, hogy mit csinál. Na. Ezért pusztul ki a izé. Nézzek, hogy tanulmányozza. Mi Akkora az az ott? átony. Bele kell dugni a fütyidet. Tessék beledugni. Fúj! Fúj, de büdös! Azt a mindenit. Na, jó van, ügyes vagy. Izé, hozé.
Azt mondtad, ezt mondjam, hogy izé, hozé. hogy mit lehet csinálni. Vagy mi? De gyönyörű vagyok. Jó. Mercike átvette tőlem a nagy kamerát. Leave your vehicle at own risks. Merci most a saját felelősségére kidobja a szemetet. Ha bele kell fölülről dobni a szemetet. Authenticating failed. Authenticating failed. Authenticating failed. Authenticating failed. Fokváros és... mi az? Milyen dínia? No, gyorsan felkészülünk a szafarira, és